Ő itt Pató Pál úr, Petőfi Sándor versének főhőse. Pató Pál úr a vers szerint lyukasnadrágot és mentét hord. Feleség nélkül él egy gondozatlan, roskadozó házban. Nem azért, mert szegény, hanem mert sosem áll neki a teendőinek. Mindent elintéz a szállóigévé vált mondással. Ráérünk arra még. Nos, Pató Pál úr valójában egy krónikus halogató, de sokszor ismételt mondata mögött nem feltétlenül a lustaság áll. Ez itt a Telexikon, amiben most a halogatás jelenségét és hátterét fogjuk körüljárni, közben pedig megpróbálunk segíteni Pató Pál úrnak. Petőfi szerint Pató Pál úr azért halogat, mert magyarnak születik. De valójában nincs kimondottan halogató nép. Minden nemzetben tömegesen találni olyan embereket, akik folyton holnapra halasztják, amit ma megtehetnének. Mindenkivel előfordult már, hogy sokáig tolt maga előtt egy feladatot, amihez semmi kedve nem volt. Az egyik legnevesebb halogatáskutató, Joseph Ferrari szerint a felnőttek 20%-a sorolja magát a krónikus halogatók közé. Egyetemista hallgatók körében 70% is lehet az arány. Krónikus halogatásról akkor beszélünk, ha ez a viselkedés nem alkalomszerű, hanem általános és már problémákat okoz. A krónikus halogatás az egészségnek is árt, járhat vele stressz, emésztési problémák, alvászavarok, akár vérnyomás problémák, vagy az immunrendszer gyengülése. A feladatok tologatását megérezheti a munkahely, és akár egy párkapcsolat is. A krónikus halogató pedig sokszor megbízhatatlan emberként szerez magának rossz hírnevet. Ugyanakkor halogatók is képesek nagy dolgokra, ha végre nekiállnak a munkának. Híres halogató volt például Mozart, Douglas Adams és Steve Jobs is. Mark Twain pedig egyenesen azt vallotta, hogy sose halaszt holnapra, amit holnap után is megtehetsz. A halogatás lustaságnak tűnhet, pedig a kettő nem ugyanaz. A halogatók sokszor aktívak, csak a fontos elintézendők helyett folyton jelentéktelen teendőkbe vágnak bele. Petőfi nem szól például arról, hogy Pató Pál úr a ruhavásárlás és házjavítás helyett szerzők szerint sorrendbe rakta a könyveket a polcain, és órákig vitatkozott egy internetes fórumon azon, hogy az Andor vagy a Mandalorian a jobb Star Wars sorozat. Egyébként az Andor. Ez elfecsérelt időnek tűnhet, de a halogatás még csak nem is a rossz időbeosztásról szól, hanem az elvégzendő feladat által keltett negatív érzelmek kezeléséről, mint a szorongás, az unalom vagy az önbizalomhiány. Általában akkor halogatunk, ha egy feladat túl nehéznek, túl hosszúnak, túl egyhangúnak, netán túl undorítónak tűnik. Lehet, hogy félünk a feladattal járó felelősségtől, esetleg attól, hogy nem leszünk képesek teljesíteni azt, vagy hogy hogyan reagál az eredményre a környezetünk. Ezekkel az érzelmekkel úgy lehetne legjobban megküzdeni, ha nem halogatnánk. Akkor látnánk, hogy igenis képesek vagyunk elvégezni a munkát, a külvilág reakciói pedig megcáfolhatnák a saját félelmeinket. A halogatás csak akadályoz, miközben tisztában vagyunk a negatív következményekkel. Egy egyetemista például pontosan tudja, hogy minél később áll neki a szakdolgozatnak, az annál kevésbé lesz alapos, a végén kifuthat a határidőből, és csak később kaphat diplomát. Mégis sokan ilyenkor elmennek inkább fodrászhoz, leugranak a konditerembe, vagy megnézik az Office összes évadát. Harmadszor is. Ez az irracionális viselkedés leegyszerűsítve azzal magyarázható, hogy a halogatónak fontosabb javítani a feladat okozta rossz érzéseken, mint letudni azt, és ezzel elérni egy jövőbeli pozitívabb állapotot. Ezt a viselkedést sokan kutatják a pszichológiában, ami present bias, vagyis a jelen okozta torzítás néven ismeri ezt a jelenséget. Ez az azonnali kisebb jutalom előnyben részesítése egy későbbi, nagyobb jutalommal szemben. Valószínűleg van valamennyi evolúciós háttere, mert a rövidtávú igények kielégítése minden élőlény alapvető mozgatórugója. Agyműködést figyelő kísérletekben pedig arra utaló jeleket találtak, hogy a jövőbeli énünkre nem teljesen úgy gondolunk, mint saját magunkra, hanem kicsit idegenként. És miért dolgoznánk azért, hogy egy idegennek adjunk jutalmat? Nem csoda, hogy Pató Pál úr könnyen meghozza a döntést, hogy a ház, a ruhák meg a feleség a holnapi Pató Pál úr problémája. Az újabb kutatások a kognitív torzítást is megemlítik az okok között. Ez az a jelenség, amikor valamilyen téves dologról próbáljuk meggyőzni magunkat. Ebben az esetben arról, hogy a feladatnak a jövőben valamiért könnyebben nekiállunk majd. Tehát a halogató apró örömöket okozó tevékenységekkel nyomja el a negatív érzelmeket, ahelyett, hogy megdolgozna a későbbi, nagyobb örömért. És ez beindít egy ördögi kört. Mert a teendő nem múlik el, ott vár a közeli jövőben, így az azonnali öröm nem felhőtlen. Gyakran kíséri önvád, szégyen, szorongás, stressz, alacsony önbecsülés, és ezzel még több negatív érzelem, ami további halogatáshoz járulhat hozzá. Ezek az érzések részben akkor is megmaradhatnak, ha a halogató végül teljesíti a feladatot. A krónikus halogató mégis újra és újra a halogatást választja, hiába bántja magát ezzel. Pató Pál úr tehát valójában szenved, miközben folyton azt hajtogatja, hogy ráérünk arra még. De lássuk, hogyan lehetne segíteni rajta, hogyan élhetne hatékonyabb életet, vagyis hogyan lehet belőle Pató Pál.
A halogatással nehéz megküzdeni, és nincs olyan csodaszer, ami mindenkinél működik. Egy krónikus halogatónak alapvető érdeke, hogy megértse, miért halogat, vagyis hogy miért nem kezeli jól a nagy kihívásokkal járó negatív érzelmeket. Ez lehetséges például kognitív viselkedésterápiával, ahol fel lehet tárni, milyen motivációs és önértékelési problémák húzódnak a folytonos halogatás hátterében. Pattó Pál úrnak tehát érdemes lehet eljárnia egy terapeutához. De terápia nélkül is sokat lehet tenni. Nagyon fontos, hogy a halogató alternatív érzelmi utat tudjon mutatni saját magának. Egy lehetséges módszer, ha önostorozás helyett elnéző magával szemben. Egy egyetemistákat figyelő kutatás szerint azok, akik megbocsátották maguknak, hogy nem tanultak az első vizsgájukra, kisebb eséllyel halogatták a tanulást a második vizsga előtt. Sőt, nyugodtan szabad sajnálni is magunkat, ha olyan nehéz feladat áll előttünk, ami halogatást vált ki belőlünk. Több kutatás kimutatta, hogy az önsajnálat oldja a stresszt és fokozza a motiváltságot. És bár nagyon nehéz, de meg lehet próbálni átkeretezni a negatív érzéseket keltő feladatot is, és annak pozitív aspektusaira koncentrálni. Például felidézni, milyen jó volt, amikor legutóbb letudtunk egy hasonló teendőt, vagy elképzelni, hogy meg fog dicsérni a főnök, ha időre befejezzük a munkát. Az érzelmeket tehát érdemes elfogadni, mert változtatni azokon nehezebb, mint a viselkedésem. Gyakorlatiasabb módszerek is segíthetik a helyes útra terelni a halogatót. Ilyen trükk az előttünk álló feladat felbontása sok kicsire, vagyis a részletes tervezés. Pattó Pál úr hibát követel, ha azt gondolja, hogy majd holnap keresek feleséget, mert ez megfoghatatlanul nagy feladat. Sokkal konkrétabb és megvalósíthatóbb, hogy majd holnap jelentkezek egy társkereső oldalra. Érdemes mindig a következő részfeladatra koncentrálni, mert ahhoz könnyebb motivációt találni, és így elvégezni is. A tervezgetés ugyanakkor csapda is. A munka illúzióját adhatja, pedig valójában a halogató ezzel még nem kezdett bele a teendőibe. Ezt is érdemes tudatosítani, és a lehető legkonkrétabban határidőkkel megfogalmazni a részfeladatokat. Nem mellékes az sem, hogy milyen körülmények között kell belevágni a feladatba, és nyilván a lehető legjobb feltételeket kell megteremteni. Például, ha előző este berakjuk az edzőcuccot a táskánkba és bekészítjük a reggeli kávét, hajnalban nagyobb eséllyel indulunk el a konditerembe. De egy kényszerítő körülmény is segíthet, például reggel vár minket az edző. Egy konkrét dátum is ilyen kényszerítő körülmény. Sok író, grafikus és reklámszakember tudja, hogy a határidő a legjobb múzsa. Az érem másik oldala, hogy a lehetséges zavarforrásokat viszont ki kell iktatni, főleg azokat, amikről sejtjük, hogy halogatásra csábítanak. Bár a technológia feladata elvileg a munka megkönnyítése lenne, kutatások szerint a kütyű és az internet használat növeli a halogatás esélyét. Ezt a kapcsolatot legerősebben a közösségi médiánál mutatták ki, ahol mindig akad egy újabb megnézhető tartalom, apró önjutalmazási lehetőség. Vagyis Pattó Pál úrnak ki kell szállnia az internetből. De zavaró körülmény a nem megfelelő társaság is. Nehezebben kezdünk bele egy regény megírásába, ha közben valaki folyton a halogatásunkon gúnyolódik azzal, hogy na, alakul már a kis papírrakás? Alakul már az alap ahhoz a nagy műhöz, amin dolgozol már úgy mennyi is? 3 éve? Készül már a nagy mű? Készül már a nagy mű? Készül már a... Akárhogy próbálunk úrrá lenni a halogatáson, végül nem marad más hátra, mint belevágni a teendőbe. Itt igaz a közhely, hogy az első lépés a legnehezebb, mert sokszor már röviddel a feladat megkezdése után is olyan pozitív érzelmek jönnek létre, amikkel könnyebb legyőzni a halogatás démont. Ha a halogató érzi, hogy halad, hogy képes úrrá lenni a teendőn, az növeli a motivációt a további cselekvésre. Különösen igaz ez akkor, amikor már csak kevés van hátra a feladatból. A halogatás tehát jóval összetettebb pszichológiai probléma annál, mint első látásra tűnik. Viszont olyan viselkedési minta, ami alakítható, és az olyan súlyos esetek sem reménytelenek, mint Pattó Pál úr. Aki leküzdi halogató hajlamát, az jobban ura lesz a saját döntéseinek és tetteinek, vagyis nagyobb irányítást szerez a saját élete felett. Az önkontroll pedig olyan fontos élmény, ami nélkül nehezen elképzelhető a kiteljesedés és a boldogság. Érdemes tehát az ráérünk arra méget lecserélni arra, hogy kezdjük el.